Sziasztok! Ma készítsünk anyák napjára egy szívecskés meglepetésrajzot. Tartsatok velem! Első lépésként meghajtogatjuk a lapunkat. Először is félbehajtjuk. Majd még egyszer félbe. Kinyitjuk, és ezt is. Ha ez megvan, most rajzoljunk egy nagy szívet középre. Nyissuk ki a papírt. Itt majd arra figyeljetek, hogy a rajzotok további részét ezen a két hajtásvonal között helyezzétek el. Folytassuk a rajzunkat ezzel az alsó szívnek a befejezésével. És a továbbiakban alulról fogunk fölfelé haladni a rajzolással. Nagyon egyszerű lesz, szívecskéket fogunk rajzolni egészen a felső szívig. És ne felejtsük el befejezni azt a felső szívet se. Kicsit mókásabbá tehetjük a rajzunkat, ha a középen lévő szíveknek vidám arcokat rajzolunk. Ha ezzel meg vagyunk, színezzük ki!
Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, ha tetszett. És ne felejtsetek el gyakorolni. Sziasztok!